Ebben a videóban egy fából készült pohárralátét szett és tárolásokhoz szükséges tartó tervezését és elkészítését fogom bemutatni. A szett 6 alátétből és egy tartóból áll. A tartó szabadon vékárral gravírozható, és az egyes elemek 6 mm-es facsappal vannak összecsapolva. Lássunk is neki a tervezésnek. A tervezést a Solid Edge 2021-es verziójával csinálom. A folyamatot az alátéttel kezdjük. Ehhez létrehozunk egy 90x90 mm-es téglalapot, amit 15 mm vastagra fogunk kihúzni. Ha ez megvan, a sarkaira 10 mm-es rádiusszal letörést kapunk. A mintával ezen a ponton nem foglalkozunk, azt majd a vektívben fogjuk csak rátenni. Így az alátét tervezéssel készen is vagyunk. Ezt követően a tartó alapját is megtervezzük. A kinézet kedvéért az éleken letörést teszek, illetve az oldalak későbbi rögzítése érdekében 6 mm-es fatikliknek is készítek furatokat. A gyártás előtti tervezés itt válik fontossá, ugyanis a jelenlegi méretezésen nehéz lenne kivenni az alátéteket, kicsit ezért át kell tervezni. A szerelési ablakban szépen meg is jelent a változás, így már ki lehet majd venni az alátéteket. Itt is az ideje, hogy belepakoljuk őket. Miután teljesen elkészültünk a tervekkel, Vetmik Aspire-ben elkészítjük a szerszámpályákat a gyártáshoz. Hibázni persze mindig lehet, és ez az esetemben meg is történt. A páratlan számú téglalap helyett a páros számot hoztam létre, és így nem jött ki a minta. Itt pedig a vektoroló tréfált meg.
Ahogy az első szerszámpályákat megadjuk, kezd kialakulni a minta. A V-kárthoz létrehozzuk a szöveget és legeneráljuk a szerszámpályát. Érdemes különböző beállításokkal próbálkozni, amíg a kívánt kinézetet el nem érjük. Ideje gyártani! Az alátéthez és a tartókhoz amerikai diót használok, amit előzetesen a kívánt 15 mm-es vastagságra gyarultam. A minta marásához és a körbevágáshoz a Sorotec 6 mm-es kétélű maróját használom. Egy gyors számolással kiszámítjuk a szükséges fordulatszámot. Nem árt persze az elszívást is bekapcsolni.
hátlapon található betűket a CMT Orange Tools 31,7 mm átmérőjű kétélű V horonymarójával készítem el. A körbevágás után szépen látszik, hogy a maró majdnem átvágta az anyagot, így egy késsel könnyen kivághatjuk a darabokat. Miután készen lettünk a marással, nincs más hátra, mint csiszolni, összeállítani és lenullajjal kezelni a darabokat. Köszönöm mindenkinek, aki velem tartott.